Sziasztok, kellemes napot mindenkinek! Az M3 autóparkban vagyunk, és egy Mercedes C180-as kupét fogunk megnézni. Egy nagyon szép formájú autó különben, előre is mutatós, de egy oldalról egy igen dögös, sportos autót nézegetünk. 11-es pontosan a dátum, az évjárata, ugye most fogom műszakizni méghozzá 10. hó 7-ei dátummal, tehát 2 év műszakival kapjátok a járművet. A motorja egy jó erős 156 lóerős 1.8-as, nagyon szépen duruzsoló, csendes benzinmotor, amit mindjárt meg is fogunk nézni, meg is hallgatjuk, átnézegetjük szerintem így körbe az autót, ahogy szoktuk, és megyünk vele egy rövid próbautat. Amit tudunk biztosan, hogy 2 darab gazdája volt, digitális márkaszervizes szervizkönyve van, igazolt, garantált kilométerfutása, és rengeteg olyan dolog van, amit meg tudok nektek majd mutatni, amivel tudjuk ugye igazolni azt a kevés kilométert, azt a 147 ezer kilométert, ami ugye beleszaladt a járművünkbe. Azt mondja, hogy ki van nyitva a motorháztetőnk, jó, kinyitottam, mert látszik, hogy nyitva, jó, megnézzük már is a motorteret. Amúgy xenonlámpás, lámpamosós és LED menet fényes a járgány, eső fényérzékelő van benne, a szélvédőben, és már is egy nyitás után ugye megtaláltam itt a szép kis mocit. Aztán, amit még megnéztem, a jobb egyes ülésen van számla is erről, méghozzá 125 ezres olajcsere. Ennek a számlája benne van, és az elvégzett munka is rajta van, és hogy milyen olajat tettek bele, meg ilyesmit. Csendben maradok egy kicsit, hallgassátok meg. Abszolút rendben van, szigetelés a helyén van, rendezett körülmények vannak itt, aksi rendben volt, én ezt be is csuknám, és körbenézzük akkor az autót karosszíria ügyileg. Minden működik benne, minden helyesen és rendesen dolgozik benne. Uniroyal márkájú gumiszett van az autón, mind a 4 darab egyforma fajta mintázatú, ugye, nincs rajta parkolási sérülés, nagyon mutatós az autó hátulról is. Egyik oldalán sincs semmiféle probléma, tehát egy abszolút beleszerethető járgány. Nagy csomagtere van, annak ellenére, hogy ugye azt mondjuk, hogy ilyen háromajtós vagy kupé formájú autó, tehát nagyon sok minden elfér itt benne. Aztán még lehet ide alá is pakolni, mert hogy ugye hordkerék van, de még mindig rengeteg hely van, mert ugye ez a kis virslips fajta gumi van benne, úgyhogy itt még mindig maradt hely pakolásra, amúgy pedig itt is van egy kis rekesz itt jobb oldalon, megvannak a tartozékai, EU-dobozka, sárga mellény elakadás jelző, és itt van egy ilyen kis hálós tároló, hogy ne gurizgatódjanak itt a dolgok, úgyhogy én ezt be is csukom. Szép a hátulja, nézzétek meg, nincsen leverve, sem a fényezés nincs sérülve, sem pedig ez a műanyag elem nincsen ledarálva ott, ahogy pakolják bele az emberek a dolgokat. Belenézünk, ugye félbőr kárpitos az autó, a közepe szövet, és a szélei körbe, az pedig egy olyan szép bőrből készült kárpitozás. A ülésünk elhajlik és elcsúszik, és így rögtön be tudunk oda huppanni. Ugye 4 személyes, 2 darab ülés van ott hátul, közepén pedig egy üres rész, ugye ebbe kényelmesen hátul el lehet férni 100%. Visszahajlítjuk a helyére. Elektromosan állítható a támla és az ülés magasság, csúsztatni pedig egy kar segítségével lehet ugye az üléslapot. Minden működik benne, tehát 2 elektromos ablak, elektromos tükör, és egy nagyon szép fekete díszítő elem van egy króm kilincsel, és körbe itt a műszerfalon szalad végig ez a fekete elem. Be is huppanunk, és megnézzük. Mindkét oldalról gyönyörű különben a műszeren ez a fekete színű elem, egy csillogó elem, amit a váltónál is vissza köszön nekünk. 6-os kézi váltó, nagyon szép bőrszoknyájában nincs megkopva, ugye a navigációs billentyű, belőttem ide navigációra, de ugye tudunk nézegetni mást is, hogyha fölnyomjuk oda, és akkor audio, például a Schlager rádiót toltam ide be. Rendkívül finoman és csendesen szól különben a rádió, és kellemes, tiszta hangzású különben. Start-stoppos, itt világít rajta kis eco gomb is.
digitális automata klíma, két oldalra külön lehet vezérelgetni, ugye beletenni a fűtést, megjelenik ott alul egy fekete csík, a központi egységünkön pedig itt van a sorba, amit tudunk még itt választani, ugye betettük ide a Navit telefonos, bluetoothos ugye. Rollós tároló két oldalra kinyílik ez a könnyöktámasz, AUX és USB csatlakozó van benne, és ami itt van mellettem, az a fontos szerintem, és akkor ezt meg is mutatnám nektek. Először is például itt van a visszamenőleges műszaki vizsga adatlapok, 23. hetedik havja legutolsó, ez egy évvel ezelőtti, akkor volt benne 139, azelőtt pedig 125, és azelőtt lefotóztam nektek, meg tudjátok nézni. És ami nagyon fontos, a szerviz számla, amit mondottam nektek, itt az elején, hogy ugye igazolt kilométerfutású, tehát az utolsó, amit én láttam, 128.741-es óraállásnál, ugye ez a Visvo nevezetű cég, és itt végig pedig digitális szerviz könyves, ezt is lefotóztam, kisárgáztam, meg tudjátok nézni, azt visszamenőleg ez is visszakövethető a Merci szervizekben. Megvan a két gyári kulcsa, mind a kettő itt van benne, és akkor menni fogunk vele itt csak egy kört. A kézifék nagyon jó fogású, a bőrkormány is igen jól néz ki még mindig. Igen, kellemes, szép darab, itt belül ez a kormány, élmény benne csücsülni. Centrálzár, bezár, autó, igen, mi van még itt? Az, hogy induljunk el. Megmutatom nektek még a kesztyűtartót, hűthető kesztyűtartó van itt, amit találtam még, de biztos valami kimaradt. Halom légzsák, ugye előoldalt függöny légzsák, és térd légzsák is van benne, azt nem mondtam nektek, hogy baleset esetén, ami ne történjen soha, nagyon sok oldalról vagyunk védve, meg az utasok is. Hurra, jött lódul különben, nagyon jó vele autózni. Tök jó feszes futóműve. Jó, ez a sportos ülés benne, összetartta az ülésben, nem hullok szét, nem csúszok szét benne. Nagyon kellemesen húz, tényleg hatalmas erő van benne, és leadja azonnal itt a teljesítményt, már kis gázadásra is reagál, igen gyorsan. Jujjuj. És tábla felismerő funkció is van benne. Rögtön szólt, hogy itt egy 50-es tábla van, és ne siessek annyira, mert baj lesz. Én azt gondolom, hogy az autó ez rendkívül szépen és jól megy. Tökéletesen működik benne minden, egy nagyon szép formájú kocsi. Abszolút igazolt hátterű, kilométerfutású autó. És itt az M3 autópark, amit látjátok, éppen ott vagyunk, itt a sarkon, itt van mehetünk az M3-as autópálya, és itt a sarkon fogtok minket megtalálni. És itt tudjátok megnézegetni az autót, nyugodtan hozzatok, szakítálunk elébe, az autó rendben van, bele fogtok szeretni, meg a szerelőtök is. Lehet szép napotok, itt az M3 autóparkban találkozunk. A viszontlátásra, sziasztok!